lefelé iratkozunk. Oké. Okay. Bedugja. Ne, majd később. Hogyha az én korosztályomban emberekkel beszéltek, tehát én trottyokkal, akkor őtől gyűjtöttem ezt az adat dolgot, és rögtön ábrázoltam, hogy régen minden jó volt, mondják ezt ugye. Régen jó volt a foci, jobbak voltak az autók, és hát a popzene a szerzőtek volt. Tehát régen minden tényleg jobb volt, de azért én találtam egy kivételt, és az a mobil elektronika, azt fogjuk követni azt a dolgot, hogy van ez a nyilván világító, hogy van. Az első kettő az ilyen bemutató, ilyen ismeretterjesztő, aztán workshopolunk egyet. Na, hogyha hagyományos RGB ledet akarunk kapcsolgatni, akkor rengeteg vezetékkel, ugye kell egy közös, meg a három az RGB-nek. Az, illetve ami a nagyobb baj, hogy pixelenként három kimenetet elpazarolunk a mikrokontrollerből. Nem, erre lépünk, igen. Nos, erre a kínai tudósok kifejlesztették ezt a VS2811 családot, ezt mutatom be itt először. Ez ő a 2811, ő pedig a 2812. Ez egy LED vezérlő chip, ilyen pici, az ugyan így elfér, de ami még jobb, hogy a 2812, azt egybegyúrták az RGB ledet és a vezérlőt egy ilyen akkora köcsögbe, mint a LED. Ott látjátok az asztalon is van, de olyan, igen, be is kapcsoljuk majd ezeket. Ködik. Nos, úgy néz ki ez a LED vezérlő, hogy három vezetéken megy a dolog, kettőn az áram és egyen a vezérlés. Ez a data-in. Ez a vezérlő a 2811-es, így kell hozzákötni a LED diódákat, és kaszkádolni kell a következő LED vezérlőt, amin szintén a három drót megy át. És ez bármennyi pixelnek elég. A 2812-nek ugyanaz a bekötése, itt csak egy különbség van, hogy ott már a LED diódák benne vannak magában a csípben. Egy pixel az így néz ki 2811-ből, ő itt a vezérlő, és ő itt a három LED. A 2812-ből egy pixel az így néz ki. Tulajdonképpen csak egy nagyon kevés passzív alkatrész kell mellé tenni, és már működik. Na most egy kis pont, a 2812-t mondtam, egy 2811-es vezérlő betakozva egy darab ilyen kis pacakba. Akkor zoomoljunk bele itt ez is sem. Hát így néz ki a vezérlő, már ekkora a pixel, ugye? És így néz ki a vezérlő működés közben. Tehát így vannak hozzákötve ledek. Ez minden ilyen kis bigyóban vannak benne. Ezeket innen szedtem, egy srác lefényképezte elektromikroszkóppal a dolgot. Én is fényképeztem, de elég jók lettek a felvételek, ennyire azért nem. A 2812B, hogyha ilyennel találkoztok, az gyakorlatilag ugyanaz, kicsit így átszervezték, és így szebb és stabilabb lett. Na, hogyan lehet egy vezetéken átküldeni egy egész sor RGB izónak, ráadásul 3 bájtot mindegyik RGB-nek. Úgy lehet átküldeni, hogy van egy fix órajel. A felfutó él az mindig... Jaj! Mikor odáig? Gyorsan. 30 sekund. Oké. A felfutó él az egy 400 vagy 800 kHz-es ütemben jön. Tehát a felfutásnak mindig van egy fix ideje. És az RGB vezérlő azt figyeli, hogy a leesés hol van. Itt van ez a pont, hogyha ezen pont előtt lemegy az áram, azaz nullára húzzuk azt az adatlábat, ugye ami végigfut az összesen kaszkádolva, akkor az a nulladik, hogy bizonyos időpont után esik le a láb, innentől idáig leesett egyébként, elég széles a van neki tűrése, akkor az egy 1 bit. Tehát itt van egy T0 ideje, a nullának a high ideje, ez a nullának a low ideje, azt jelentik a számot, ez az egy bitnek a, tehát ez 1 bit, meg ez a másik bit. Tehát a vezérlő azt csinálja, hogy ezeket a biteket figyeli, és sorba költjük, ugye az első vezérlő az 24 bitet begyel. Ez a 23x8, az RGB, pontosabban GRB sorrendben, és amikor ezzel kész van, kigyújtja a ledet, és onnantól úgy hagyja. Onnantól, hogy a 3 bitet benyelte, a 3 bájtot benyelte, onnantól ő a további adatot átküldje a következő lednek, a következő vezérlőnek. A következő vezérlő ugyanezt csinálja, megvárja a 3 bájtját,
az megvan a 3 meter, akkor kigyújtja a ledet annak megfelelően, és engedi át. Hát itt tulajdonképpen egymás mindenki engedi a saját adatát, és engedi át a többit a következőnek. Így bármelyik pixelt fel lehet fűzni. Kiszámoltam, hogy idejöttem, hogy itt vannak az idők. Körülbelül 33 ezer pixel per szekundum sebességgel lehet vezérelni, tehát 80x16, 40x32-es pixel, mert viszont még animációra is van sebesség. Na akkor nézzük, hogy néznek ki a modulok. Vannak ilyen stickek és ringek, ezek ugye ezek a kis pöttyök, amikor előbb beszéltem, hogy egymáshoz 3 ezredéken vannak összekötve, ezek fel vannak fűzve. Ilyen egyenesben, körben, ilyen szépen világít. Hát itt van a 3 ezredék, lehet is látni. A vicces az ugye, hogy ennek itt van hátul még 3 kivezetése, tehát hogy még egyet fel akarsz fűzni, akkor tovább lehet kaszkádolni, tovább ilyen ringeket, stickeket felfűzni. Vannak a stripek. A stripek azok különböző sűrűségben jönnek. Itt lehet látni, ez egy kicsit lazább, ezek pedig egyre sűrűbbek. Azok így néznek élőben, hoztam és mindjárt látjátok őket. Hogyha ilyet akartok vásárolni, vigyázzatok rá, ne Mixed Color névre keresetek rá, mert a Mixed Color az más, az azt jelenti, hogy van rajta sok piros, meg sok kék, és ezt egyszerre lehet vezérelni. Tehát mindenképpen azt keresek, hogy BS2812. És van a Matrix, amivel egész nagy csodákat lehet csinálni, van kis Matrix, nagy Matrix. Ezek már kicsit drágábbak is, mert rengeteg lönt van. Na nézzük meg, hogyan lehet megvezérelni Arduino-val ezt. Hát most jön a bősok rész, hogyha én mindenkit arra biztatok, hogy vásároljon meg egy ilyennel. Nézzétek meg, mennyi a záradék olcsó, úgy méterenként a 2000 forint körül van egy ilyen strip. Vesztek hozzá egy Arduino-t, az mondjuk legyen 1000 forint, és akkor 3000 forintból lehet csinálni gyönyörű karácsonyfát. No, az Arduino-ra nagyon egyszerű a dolog, adni kell neki tápot, és egy datalábat kell elpazarolni rá. Egyre kell vigyázni, hogy kívülről adjon meg neki tápot, ne az Arduino-n keresztül, mert azért ugye sok lednek elég államfelvétele is lehet. A program az így néz ki körülbelül, azt mondjuk, arra kell rákeresni, amikor programokat kerestek, hogy adatolik NeoPixel. Be kell állítani egy fényességet, és utána csak a pixel színeit kell beállítani. Ez egy 8 pixeles cucc, a 13-as lábon viszünk ki. Így néz ki. Amíg érkezik Kínából a berendezés, a stripeknek meg ilyenek, addig tudom ajánlani a saját kis fejlesztésemet. Én azért csináltam ezt, mert én nekem van 8-asom, meg hosszú, meg rövid, meg minden, de szerintem amikor egy alkalmazás fejlesztünk, valami kis csodákat tudunk csinálni, akkor általában az a dolog, hogy először kitalálom, hogy milyen legyen, és így változik, hogy hány lett kell, és ezt így hardware-re nem igen megcsinálni, tehát azért egy ilyen szimulátort csináltam, csak be kell állítani azt, hogy hány led van, pontosan már nem is csak a szimulációnak a két erőméretet kell beállítani, és Unix alá lefordítjuk az Arduino programot, és akkor Unix alatt megjelenik. Linux alatt így jelenik meg a pixelek. Ez a kis Libre tartalmaz egy LCD, emulációt, sorosport emulációt, Ethernet, klienst és szerver, tehát tulajdonképpen egy elég bonyolult dolgot is össze lehet rakni a konkrét vas nélkül. Open source projekt, lehet tölteni, lehet fejleszteni vele. Jöhetnek a kérdések. Mutasd meg. Kapcsolj, dobjuk le itt a dolgot. Mindegy, mindegy. Mindegy. Ez egy ilyen kis, nem a helyes, kis. Akkor másik. Ez egy ilyen kis kör. Az előbb villant egyet. Aha. Megy. Akkor. Én ilyen körből van, tudom ajánlani a 60-asat, meg a 12-eset, meg a 24-eset, mert olyan frankó órát lehet csinálni. Akkor nézzük meg ezt a szépséget, ez pedig a karácsony fa mód. Nagyon hagyok itt akkor. Így néz ki egy strip. Itt egy hiba is látszik. Ez itt az enyém. Az enyém az itt valahol megtört, és itt véget ér az adatfolyam. Hát ezek így előfordulnak ilyen kis hibásnak. Odáig megy. Mint látszik, ebből is látszik a működésének így, hogyha az adatvezeték megszakad,
akkor ezek itt tartják az állapotot, várják, hogy valaki ötközben jó, hogy jól megszorgatom, akkor talán elindul, de nem. Illetve, amit még szeretnék mutatni, ez a desktop gépen, vagyis a notebookon, ott alul van az a csík, az tulajdonképpen az Adafruitnak a demo program, amit láttuk ott is, meg itt is ezt mutatja. Tehát fogtam az Adafruitnak a demo programját, amit Arduinohoz adtak, lefordítottam, és akkor itt fut. Na most zárkodszatlan kérdések, újra sok ilyeső. Tényleg van kérdésem, nekem mi lesz a karácsony felvon? Hát, szerintem ez is. Szeretnénk majd valami hosszabbat csinálni, mert a leghosszabb, amit lehet kapni, az 5 méter, ugye? 5 méter az, amely jókor körbe lehet tekerni a fát. Ami a legnagyobb nehézség az én számomra, az az, hogy normális programot írjak rá. Azért is írtam meg azt, hogy ezen tudja programozni, vagy a RGB vezérést tudnám csinálni. Ugye, hogyha egy sima félalborát írsz, akkor mondjuk van nyom cégről, és azt ki meg bekapcsolod. Ezeket meg így RGB ide-oda kell színezgetni, az ugye el lehet játszani vele. Megnézted az ecseri piacon, vagy bárhol kell a diákon a levégőknek a piaci állát, vagy így az égősök mennyibe kerülnek? Hát azok én nem emlékszem meg, de mennyibe kerülnek azok? Hát én 1000 forintnál. Hát oké, de az ecseri piacon olyat kapsz, hogy egyfajta színe van neki, és az nagyon szépen villog, vagy több színe van neki. Igen. De ez hát ez, ugye mindig az a legszebb karácsony, amikor valami saját magad készítesz a saját kezedbe, sem a, nem amit a boltba drága pénzben vásárolsz. Akkor az kimegy a levegőbe, semmi. Az volt a kérdés, hogyha rövidebb a csík, mint ahány a megszín, akkor csak a felét fogod látni. Így, tessék, itt van a kérdésedre a válasz. Ha rövidebb a csík, mint a program, akkor a program csak a fele látszik. Ennyi. Az Adafruit demo, amikor ezt a szimulációt írtam hozzá, akkor azt vettem észre, hogy az Adafruitnak a demo programja 2 pixellel tovább megy, mint amennyit mondtak neki. Szóval volt benne egy kis bug. Én arra biztatok mindenkit, hogy otthon csináljam, úgy volt a lányom neki, igen. Az ecserik vannak ezek a tüzérboxok, amikben ugye van egy box, amiben mindenféle előre beprogramozott dolgok vannak elvileg. Létezik ezek is BSM-hoz, hogy azt az elkettőt használják, tehát egy Arduino-val akár lenyesve ezt a boxot, te se lehet szabni búcsóért. Jó kérdés. Onnan ismerem meg, hogy majd kijössz az eredet után, van egy tipikus csatlakozója ennek a dolognak. Hogyha 3 drótot látsz, akkor jó esélyen, igen. Hogyha 3 drót és 5 volt, akkor már lehet gyanakodni, és szintén van neki egy csatlakozója. Meg hát, hogy így néz ki a tudsz felfelelés verni. Igen, mit használ mást? LED Matrix az ugyanez, csak így van, nem tudom, lehet, hogy kigyóvonalban, lehet, hogy aztán nem volt még legyen tiszt a kezedbe. Össze vannak kötve. Amit itt a... Mit éve mondtam? Led Matrixból körülbelül ennyit lehet összekötni. Értelmesen úgy, hogy 25 fps. Hogyha egy állókép kell, akkor bármennyi. Tehát, hogyha egy állókép kell, akkor bármennyi, maximum az, hogy egy másodpercet íródik ki. De így mondom, hogy ezzel a sebességgel megy. 1,3 kilopixel raksz ki egy 25 másodperc alatt. Mi a maximális hossza, amíg teljes fényerővel tévé, mert gondolom feszültségesik hajtóhoz? Hát ahhoz nem értek az eltöntet, áramtól függ. Nyugodtan adhatsz neki több tápot máshonnan, csak a vezér közös földekötődés, a vezérlése ilyen ugyanaz, de én nem tudom. 5 méter még elviszi, kérdezem a hardas kollégát. 5 méter a szárny izé, az 60-szor, ez az körülbelül. Hány? Mennyi az? Amperfüggő csak, igen. Hát jó, van ez, nem érdemes, lehet, hogy az összekötések gyengék. Én azt mondanám, hogyha nagyon hosszú, nagyon sok van, akkor inkább a 28-11-et használd, amire te teszel lenneket, tehát hogy ne bízd magad a 28-12-nek a paramétereire. Mennyire robosztusnak küldtél be 20 fokot?
Nem tudom, lehet két, a stripet kétféle kiütelbe lehet kapni. Ezek kültériek, és van beltéri. Az, hogy a hőmérséklet remelni, azt nem tudom, hogy nézhetem az adatnapot. Ezért mondom, hogy ilyen izék vannak, ilyen dolgok vannak, akkor itt van 28-11, ami csak a vezérlő. Valamilyen ügyfeles projektben is akarod ezt használni, vagy csak otthon akarsz rájárni? Hát, egy olyan dolgot csináltam, hogy a 3D printer gurú nyomtatott nekem, hogy egy 800 tikhez nyomtatott házat, és beledugom a gépbe, és írtam el a fölvet, hogy a gépből mondom meg, hogy melyik lett, hogyan világítson. Ilyen rendszergazdáknak ilyen státuszkijelzés fog belőle csinálni. Itt a hány gép fut, nem fut, piros, otthon van valami, ilyen dolgokat fog belecsinálni. Ebből még talán akár termék is lehet, de hajtok el, hogy ez. Kérdés? Jó, csináltak otthon ilyeneket, megéri. És tényleg mindent a kezetekbe adnak a programot, hogyha tényleg csak letöltöd és összedugod, az már jó. És akkor elkezdett programot csinálni, elkezdesz, én vettem ilyen egyedülálló ledeket, és a lányomig csinálnak szobrot, és vittem, én kirakom a malónak a szemét, hogy villogjon, ilyen tervezet csinálni vele. Mert így tényleg mindent lehet csinálni. És szép. Köszönjük.